Mióta értem, forgó szélben próbáltam pályájában. Nagy nevetség, hogy nem vétettem többet, mint vétettek nekem. József Attila, kése és irató. 36 fokos lázban égek még mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálak összeállítani téged, de nem futja már, látom az időből, a tömény tűz eléget. Utoljára szabadszállásra mentem, a hadak vége volt, s ez összekuszálódott Budapesten kenyér nélkül, üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztben, hoztam krumplit a zsákban, köles volt már. Neked én konok csirkét is szereztem, s te már sehol sem voltál. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad, édes emlőcs magad, vigasztaltad fiat, spirongattad, slám! Csalárd, hazug volt kedves szavad. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra szentem. Most zsíros nyirkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, de vacsorádat hoztad el, kértem én. Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egy engesd, egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem lenni igyekszel, s mindent elronsz, te árnyék. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nő kicsal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből, jajongva szült, eleven hitedet. Cigány vagy, amit adtál hizelegve, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kél káromkodni kedve, nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém. A legenda oda. A gyermek, aki csüg anyja szerelmén, észreviszi, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az mind csalódik végül, vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd, hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. Ha van is kézen közön elvész az ideális, hogy nem hozhat egyetértést, csak a halál. És mert mindez még csak nem is aljas, nem szomorú, s minden dolog apja valóban a háború. Úgy nézem elszánt nyugalommal az életet, mint reménytelen lepratábort vagy harcteret. Ha egyszerre tudok meg mindent, hogy itt mi van, egész biztosan felkötöttem volna magam. De valamit a sors úgy látszik akart velem. Megmutatott mindent, de lassan, türelmesen. Külön békét ezért kötöttem a semmivel, ezért van, hogy csinálom, amit csinálni kell, ezért becsülök úgy egy-egy jó pillanatot, ezért van, hogy a háborúban verset írok, s a leprások közt fügyörészek és nevetek. És egyre jobban kezdem szeretni a gyerekeket. Borzasztó, hogy az ember egyedül van. Borzasztó, hogy van tudata, csak ezért van egyedül. Vagy csak azt hiszi, hogy egyedül van. Írta József Attila. Április 11-e. Ezen a napon nem csak Márai Sándor vagy József Attila születésnapját ünnepeljük, hanem 1964 óta a magyar költészetet is. Ezt a napot irodalmi előadásokkal, felolvasóestekkel, könyvbemutatókkal, költőtalálkozókkal köszöntjük. Iskolánkon másodjára ünnepeljük meg a magyar költészetet. Hogyan másként, mint iskolánk remek szavalóinak előadásában. A dolgok változnak, a vers örök. A vers nem csupán egy rímekből összetákolt szöveg. Minden vers egy apró pillantást nyújt a költő lelkébe.
Egy alkotás a legjobb barátunk is lehet. Vigasztal, megért és támaszt nyújt. Szolgáljon ez a videó az előbb említett gondolatok alátámasztására. Ami pedig a de viszontot illeti, az egy állati nagy tévedés, hogy hibás. Mi más? Hiszen azt mindenki látja, kivéve a vak, hogy vannak még ilyen kötőszavak. Egyet mindjárt leleplezek. Az ám de is két rokon értelmű ellentétet kifejező kötőszó összetapadásából keletkezett. És ami még a magyar nyelven neki némi létjogosultságot garantál, nos, Babics is használta, és Arany János. De nem akarok veszekedni veled, életem, csak eltérő a nyelvszemléletem. Gál Hunor, C2 Axis. Ma inhalált hideg leszel, élesen, két tüdőre mérve, bezárva az iháló szürkeségbe. Egy kilégzés elé, egy belégzés után, hogy megértsd, milyen egy kórterem langymeleg fénye. A gólya hozott, és a varjak visznek el. Azt képzeled, hogy a madarak húzta tüzes szekéren távozol, pedig nem érdemelnéd meg az elmúlást. Része lenni a holttesteknek, melyek összetartják a termőföldet. Egy pucér beszélgetés leszel, tele düvel és félelemmel, eredendő bűnökkel, melyekért húsod van az ösztönt, nem magadat. Megtisztulás szeretnél lenni, tiszta és szikár öntudat, mint a friss olajvászon terpentin kombó. Része az elfogyó húsnak, mert nem vagy következmények nélkül való. Csillagfénybe öltöztetnél, édes mézbe füröztelnél, lelkem mélyén eltemehetnél, drága éltem érte élni. Vágnék rá éjjel-nappal, várnám őt a virradattal, vérem folyna, mint hiába kívánnám. Hogyha nem jött, ne is jöjjön, szívem mélyén ne üvölcsön. Mostan boklok kínját járja, megváltását rég nem várja. Álmod még egy szebb világot, ében nyíló tűzvirágot, lopnék fölé holdat napot, szépen játszó pillanatot. Álmod még egy szebb világot, ében nyíló tűzvirágot, lopnék fölé holdat napot, rá éjjel-nappal, várnám őt a víradattal, vérem folyna, mint hiába kívánnám a más világba. Hogyha nem jött, ne is jöjjön, szívem mélyén ne üvölcsön. Mostan poklok kínját járja, megváltását rég nem várja. Álmod még egy szebb világot, ében nyíló tűzvirágot, lopnék fölé holdat napot, pillanatot. Álmod még egy szebb világot, éven nyíló tűzvirágot, lopnék fölé holdat napot, szépen játszó pillanatot. Álmod
egy csillag színbe öltöztetném, éles mézbe fürözteném, lelkem mélyén eltemetném, drága érte mérteim. Csillag színbe öltöztetném, éles mézbe fürözteném, lelkem mélyén.